Ha valaki megnézi, ha már Ursula von der Leyenről beszélt, vagy a globalistákról, meg az ilyen nagy összeesküvésekről, konteókról, akkor azt tudom mondani, hogy ha valaki veszi a fáradtságot, akár újságíró, anyaországi, akár külhoni, akár civil ember, és megnézi, hogy például a Tisza párt hányszor szavaz együtt az Európai Néppárt álláspontjával, hányszor tér el a frakciótól, segítek, én azt hiszem 51%-ban szavaztam együtt, és 49-ben tértem el, és megnézi, hogy Dajs Tamás és a többi Orbán Janicsár hogyan szavazott együtt az Európai Néppárttal, segítek 90% fölött, akkor láthatja, hogy melyik az a politikai erő, amely igyekszik mindig, még ha vékony is a mesdje sokszor, mert nagyon bonyolultak az európai parlamenti határozatok, és sok mindent beletesznek, a magyar érdekek mentén szavazni. Ha megnézi azt valaki Erdélyben, hogy kiszavazta meg, kijavasolta az Európai Bizottság élére Ursula von der Leyen-t, akkor tudja, Orbán Viktornak hívták. Hogy ki barátkozott Manfred Weberrel, kivel vannak mosolygós képei. Hát én rám Manfred Weber olyan mosolygó, hogy soha nem nézett, ahogy Orbán Viktorra. Melyik párt kapott milliókat, 10 milliókat az Európai Néppártól, vagy éppen az Európai Parlamenttől? Segítek, nem a Tisza, hanem a Fidesz. Melyik pártot támogatta Soros György? Segítek, nem a Tiszát, hanem a Fidesz. Melyik pártot lehet euró vagy dollár számlán keresztül külföldről támogatni? Segítek, a Fideszt és nem a Tiszát.